Vannak olyan dolgok, amit meg tudsz fogni. Nyilván vannak légnemű állapotok is, amit nem tudsz megfogni. Például a levegő az légnemű, és légnemű anyag, nem tudod megfogni. De azt tanultad, hogy azért nem tudod megfogni, mert az légnemű. De érzékelni tudod a levegőt a széllel, sőt, ha hirtelen levegőt fújsz ki, fújod a levegőt, hirtelen szívod be, akkor érzed, hogy áramlik be a levegő. Tehát attól érzékelni, fizikailag tudjuk a légnemű dolgokat is. De van egy olyan dolog, amit úgy hívnak, hogy mondjuk tudás, amit az ember az agyával hoz létre. De nem tudom, hogy te a tudást azt meg tudtad-e már fogni. Nem. Senki nem tudta megfogni a tudást. A tudást tudtad-e érzékelni úgy, mint mondjuk a szelet, tehát mint a levegőt. Hogyha most hirtelen, mit tudom én, nagy levegőt veszel, akkor, vagy hirtelen kifújod, akkor érzed, hogy áramlik a levegő. Nem. Tudásnál nincs ilyen. Ugyanis a tudás az egy energia. Oké? És itt egy kérdés van, hogy a tudást, mint energiát valaki használja, hasznosítja, vagy sem. Egy kérdés van. Oké? Tehát a tudás nem fizikai dolog. Az nem anyag. A tudás az energia. Tehát amikor valaki tanít, akkor egy információs energiát közvetít. Oké? Arra valaki vagy vevő, vagy nem. Ha vevő, akkor befogadja azt az információs energiát, és a befogadás akkor működik, hogyha azt az információt, mint energiát használja is. Ha hasznosítja, használja azt az energiát, akkor a hasznára válik. Ha nem hasznosítja, akkor az az energia nincs hatással rá. Oké? Nincs hatással rá. De a tudás az egy információs energia. Oké? És akkor tudjuk hasznosítani a tudást, hogyha használjuk. Tehát azt az energiát akkor hasznosítjuk, amikor használjuk. Tehát ez olyan, mint mikor kipihented magadat. Ha kipihented magad, akkor van energiád. Van fizikai és szellemi energiád is. Ha nagyon-nagyon fáradt vagy, akkor azt érzed, hogy fizikailag is, meg szellemileg is le vagy merülve. Nincs elég energiád. A tudás is így működik, az is egy energia. Oké? És itt egy kérdés van a tudással kapcsolatban, hogy vágysz-e a tudás energiájára, vagy nem. Másik, hogy mennyire vágysz a tudás energiájára, vagy mennyire nem. Harmadik, hogy utána, mert ebből válik el, hogy mennyire vágytál a tudás energiájára, hogy mennyire használod, hasznosítod azt a tudást és annak energiáját. Tehát az emberek azt gondolják, hogy mit tudom én, azt mondja, hogy ó, hát én nem értek hozzá, vagy ó, hát én nem olyan vagyok. Oké? De úgy bármire azt mondhatják.
Na most, de mondd már azt, ugyanezt arra, amihez értesz. Tehát mondom, amihez értesz, amit tudsz csinálni. Arra nem mondod azt furcsa mód, hogy nem értek hozzá, vagy én nem olyan vagyok, hogy ezt tudjam csinálni. Érdekes, hogy arra nem mondod, de úgy megkérdezném, hogy amit ehhez te értesz, azt véletlenül nem gyakoroltad? Csak úgy véletlenül. Tehát hogyha valakinek jó képességei vannak, tehát hozzáértő képességei vannak, és könnyen meg tud csinálni dolgokat úgy magától, akkor is gyakorolnia kell. Tehát lehet, hogy senki nem tanította, mert magától rájött a műveletekre, de akkor is gyakorolnia kellett, hogy jól legyen azon a területen. Tehát gyakorlatra akkor is szüksége volt, és abból merítette a tudást, a gyakorlatból. Nem lehet, hogyha te valamihez nem értesz. Nem lehet, hogyha valamire azt gondolod, hogy te nem olyan vagy, hogy akkor azt soha nem gyakoroltad. Nem lehet. És nem lehet, hogy avval a dologgal tudást kéne szerezni. Nem lehet, hogy könnyebbé tenné az életedet a tudás.